Szervusztok, jó napot kívánok! Ez a Hangos az autó, az autó az autós lap podcast melléklete, és ennek is most már az 5. részéhez érkeztünk, ez a májusi szám, és itt van velem a kis rögtönzött stúdiónkban, ami mindenkinek a saját otthon a lakása, hiszen online vesszük fel ezt a műsort. Itt van Széchenyi Gábor, a lapnak a főszerkesztője, itt van Surányi Marci. Sziasztok! Szervusz! Itt van Surányi Marci. Sziasztok, szia Zoli. És itt van Földvári András is főmunkatársunk, én pedig Krebs Zoltán vagyok. Na fiúk, nagyon érdekes témákat szedtünk össze a mai napra is, válogattunk össze, rögtön csapjunk is bele szerintem a villanyautós fejlesztésekbe. Sokan azt gondolnák, hogy ez egy olyan téma, hát hogy mit lehet a villanyautókon fejleszteni. Van benne egy mosógépmotor, aztán csókolom, megy tovább minden maga rendjében, de Marci neked és Gábor is ugye autós végzettségű mérnökök vagytok, ez azért elég sok mindent tudtok szerintem hozzá kapcsolni, úgyhogy Marci, ha gondolod, akkor vágjál is bele ebbe. Rendben van, hát akkor bele is vágok. Igazából amire gondoltam, hogy elmesélhetek nektek, vagy beszámolhatok róla, az hogy milyen egy autóipari, ilyen nagyobb fejlesztő cégnél dolgozni, és ott milyen perspektívából látja a mérnök a feladatokat, valamint még egy kicsit a villany motorok, illetve a villamos hajtóműveknek a fejlesztéséről és a teszteléséről. Az előbbi témában gyűjtöttem egy kis tapasztalatot, amikor az AVL-nél dolgoztam, mint mérnök, előtte pedig ott írtam a diplomamunkámat Grácsban. És ami érdekes lehet az ilyen smi területeken nem olyan jártas hallgatók számára, az először is az, hogy vannak óriási cégek, akik ilyen fejlesztéseket végeznek autógyártóknak, tehát hogy van Európában egy pár cég, akik kifejezetten motorokat fejlesztenek, és akkor ezeket pedig eladják az autókba. Az egyik ilyen az AVL, akik persze nem csak motorokat fejlesztenek, csak innen indult a történetük, mostanra már elektromotorokat is fejlesztenek, illetve különböző funkciókat. És mint kezdő fejlesztő mérnök itt az engem meglepett, hogy nem mindig lehet tudni, hogy mi a fejlesztés célja. Tehát kap egy feladatot a mérnök, illetve a mérnöki gárda, hogy akkor ezt kell megoldani, mondjuk egy belső égésű motornak az égését leszimulálni, vagy egy pár ütemet leszimulálni, és akkor nem tudjuk, hogy tulajdonképpen mit várnak el, vagy nem minden projektben lehet ezt tudni, és még olyan is van, hogy a megbízó cég is futtatja esetleg ugyanezeket a szimulációkat, és akkor az eredményeket pedig összehasonlítja a saját eredményeivel is. De akár olyan is lehet, hogy még több fejlesztő cég megkapta ugyanazt a feladatot, és csak arra kíváncsiak, hogy mit tudnak ezek a cégek, illetve milyen olyan dolgokra jönnek rá, amik maguk nem jöttek rá. Ez természetesen abban az esetben érvényes, hogyha mondjuk már van egy alapmotor, amit az autógyártó cég az arról készült modelleket, akkor megosztja ezzel a fejlesztő céggel, és akkor egy szimulációs eredményt várnak el. De ez számomra nagyon meglepő volt, én ezt inkább úgy képzeltem el, hogy adnak egy feladatot, amivel csak egy helyen foglalkoznak, és aminek az eredményét aztán később felhasználják, de sokszor azt sem lehet tudni, hogy pontosan mi történik ezzel az eredménnyel. Sőt, ugye mivel annyira nem lehet tudni a motivációt, az is lehet, hogy eleve már van valami gond a motorral, amit esetleg nem mondanak el, és akkor a fejlesztő cégnek kell arra rájönnie, hogy milyen gond van, vagy ennek esetleg mi állhat a hátterében, amit a gyártó nem tudott. Tehát szóval... ezt tulajdonképpen egy ilyen látens hiba keresésre is megbízhatnak benneteket, hogy valami nem stimmel, de nem tudják igazából hol megfogni, és akkor így ez előbb-utóbb remélhetőleg kiderül. Igen. De akár úgy is, hogy nem is mondják el, hogy van hiba, vagy nincsen, hanem adnak egy feladatot, és akkor azon a feladaton belül remélik, hogy kiderül a hibának a forrása. Na de, bocsánat, kérdezhetek tőled, Marci? Persze. Mert hogy így, hogy mondjam, tehát a klasszikus hajós vicc, ugye, hogy a 30, mi 30, mi mennyi, tehát... úgy kaptatok meg a feladatokat, vagy úgy kapják meg ezek a mérnökök a feladatot, hogy uraim, a kérdésünk annyi, hogy 3-e, vagy több, vagy kevesebb. És akkor neked kell kitalálni, hogy mi 3? Hát ez projektfüggő nyilván, tehát nem minden projekt ilyen, de van olyan, ahol mondjuk úgy kapod meg a feladatot, hogy ezek a peremfeltételek, mondjuk van egy motorod, amit le kell szimulálni, bizonyos gázpedálállásnál, bizonyos sebességnél, és a többi, és a többi, és utána mondd meg az eredményeket. De
De mondjuk nem mondják azt, hogy ezzel baj van, vagy ezen valamit javítani kéne, hanem ennyi a feladat. Aha. Egy-két csatlakozót kérdezhetek én is? Na, ahogy elmondtad nekem, ez olyannak tűnik, mint a gyógyszerfejlesztés, hogy különféle anyagokat próbálgatnak, még nem tudják, hogy mit fog gyógyítani, lábfájást vagy fülzúgást, de valamire talán jó lesz, tessék csinálni. A kérdés, hogy igen? Hát nehéz erre egy explicit igent mondani, de hát nem tudom, szóval szerintem nem mindig. Inkább gyaníthatnak valamit a hátterében, amire azt várják, hogy te megerősítsd, vagy esetleg más eszközökkel kíváncsiak arra, hogy ugyanarra az eredményre jutsz, mint ők. Vagy netán ugye cáfolj pont azt, hogy mondjuk tényleg nem a fülzúgás gyógyítja, hanem a lábfájást, ha már maradunk ennél a hasonlatnál. Igen. Igen. Hát aztán a következő, amiről még gondoltam, hogy beszélek, azok a tesztközpontok. Tehát miután én dolgoztam az AVN-nél, utána dolgoztam egy tesztközpontban is, ami amúgy a Gráci Műszaki Egyetemnek egy tanszéke volt. És akkor ott például az jól látható volt, hogy a gyáraknak, illetve az autógyártóknak arra nincsen erőforrásuk, hogy teszteljék a saját maguk által, vagy így a fejlesztők által részben segítséggel lefejleszt, vagy fejlesztett dolgokat. Úgyhogy azt pedig teljesen kiszervezik a tesztközpontoknak. És akkor több cég is üzemeltet ilyet, többek között az AVL is, aki egyébként itt a Gráci Műszaki Egyetemen üzemeltette. De ennél vannak sokkal kisebb cégek is, Lengyelországban, Magyarországon, Horvátországban és sok-sok helyen. És amikor készen van egy bármilyen tesztelésre való, vagy váró mondjuk elektromotor, akkor az több ilyen tesztüzemnek is elküldik. Adott esetben ugyanazzal a teszttel, hogy tessék, itt van egy tesztleírás, ilyen fordulatszámon, ilyen hosszan, ilyen terhelés mellett teszteljétek, és mondjátok meg a végeredményt. De olyan is van, hogy még azt sem tudják, hogy kell tesztelni. Hát most ezt ilyen kicsit csúnyán kifejezve, de mondjuk azt, hogy segítséget kérnek arra, hogy lehet úgy jól tesztelni egy ilyen elektromotort, hogy minél gyorsabban rájöjjenek annak a hibáira, illetve hogy a teljes élettartamát minél rövidebb idő alatt tudják egy teszttel szimulálni, és akkor még a tesztet is egy cég találja ki, mondjuk az AVL vagy egy másik cég, és akkor ezt a tesztet aztán a saját padjain kipróbálják. És akkor ennek pedig az a végeredménye, hogy végül is többen függetlenül egymástól akár több ilyen cég is tesztelhet egy autógyártónak a termékét. Ami engem meglepett, én nem hittem volna, hogy ez úgy van, kicsit naivan azt gondoltam, hogy biztosan van erre is erőforrásuk az autógyártóknak. Ami nyilván van is, de annyi motort kell tesztelni, hogy erre nincsen elég erőforrásuk. Még egy kérdése lehet, hogy a ilyen tesztelőkészítő teszteket ezt versenyeztetik, vagy csak egy céget bíznak meg vele? Hát ez egy jó kérdés. Ez az, amit mint egy céges dolgozó nem mindig tudsz. Erre is ugye a projekt során vagy rájössz, hogy versenyeztették, vagy nem. Én nekem egy kicsit távlatokba tekintő kérdésem lenne, és Gábor, ez neked is szól egyúttal, hogy ugye a belső égési motoroknál azért nagyjából már érezni, hogy azért a fejlesztés végéhez közeledünk. Tehát innentől tisztább üzemű motorokat csinálni, csak sokkal bonyolultabb technikával lehetne. Hogyan látjátok, hogy a villanymotorban milyen tartalékok rejlenek még? Tehát esetleg mondjuk, ha százalékos szinten határozzuk meg, akkor nagyjából hol tartanak most fejlesztésben a villanymotorok? Egy olyan 70-80%-ot meg tudunk-e spendírozni nekik, és hogy nagyjából itt van most az a határ, hogy még ennyi tartalék van bennük, vagy esetleg már túl vagyunk ezen a határon, ezen a számon, és már a villanymotorokban sincsen sok. Mit gondoltok erről? Nekem erről a kérdésről az jutott eszembe, hogy körülbelül 100 évvel ezelőtt jelent meg egy tudományos cikk, amelyik a belső égésű motorok és az elektromos hajtású autók óriási versenyéről számolt be, ami főleg az Egyesült Államokban van, és azt írja, ez ugye az 1910-es években,
hogy pillanatnyilag a belső égésű motorok állnak jobban, mert a villanyhajtáshoz nagyon nehéz és rövid hatótávolságú akkumulátorokat kénytelenek használni, de Edison már ígéri, hogy hamarosan új akkumulátorral áll elő. Hát a Zoli, a kérdésedre visszatérve, ezt nagyon nehéz így megbecsülni, mert csak akkor lehetne pontos százalékot mondani, hogyha tudnánk, hogy 10 év múlva, vagy amikor úgy gondoljuk, hogy az elektromotor elérte a 100%-os készültséget, akkor hogy fog kinézni az elektromotor. Én csak azt tudom elmondani, hogy amit láttam egy ilyen tesztközpontban, ott abból az sejlik föl, hogy azért itt még jócskán dolgoznak az elektromotorokon. De ezek a fejlesztések ugye a komplett elektromotor komplexitásához képest mondjuk nem olyan bonyolultságú fejlesztések, ahol mondjuk egy új elektromotor fog, vagy egy teljesen új, eddig nem létező variáns fog keletkezni, hanem próbálják őket továbbfejleszteni, tehát tudom én, próbálnak olyan optimalizált konstrukciójú, nagyon gyorsan forgó elektromotorokat fejleszteni, amiknek nagyon nagy az energiasűrűségük. Most az a trend, hogy ma olyan 12-14 ezer per perc fordulatszámmal forog egy elektromotor egy elektromos autóban, de ezt később 20 ezerre szeretnék felvinni, aztán pedig 30 ezerre szeretnék felvinni. Tehát ilyen fejlesztések vannak, és itt elég sok akadállyal kell megküzdeniük a fejlesztőknek. És azon kívül, hogy egy csomó akadály van a fejlesztési oldalon, ugye a tesztelési oldalon is nagyon sok akadály van, ugye ebben a szakmában, vagy a tesztelésben alapvetően eléggé belső égésű motorteszt centrikus minden eddig adott tesztelési eszköz, amik mondjuk olyan a nagyon gyorsan forgó motorok miatt mondjuk olyan 10 000 fordulat per perccel forgó motorokat képesek tesztelni, de egyszerűen nem áll jelenleg, illetve nem állt egy pár éve rendelkezésre az a tesztelési felszerelés, amivel ilyen gyorsan forgó motorokat lehetne tesztelni. Tehát, hogy azon az oldalon nagyon nagy, illetve nagyon sok fejlesztésre van szükség, hogy egyáltalán tesztelni lehessen ezeket a gyorsan forgó motorokat. És akkor itt ezeknél a motoroknál is még különböző típusok indultak el, tehát most már egyre gyakoribb, hogy axiális felépítésű motor, vagy bocsánat, koaxiális felépítésű motorokat csináljanak, tehát ahol az elektromotornak a rotor része az egy cső, amin keresztül a kihajtó tengerek például elmennek a hajtott kerekekig. Tehát az elektromotort funkciójában tekintve, vagy ez egy nem olyan nagy fejlesztés, viszont az egész elrendezés szempontjából ez egy relatíve nagy fejlesztés. Én nem tudom, Gábor, te hogy látod a helyzetet? Visszakanyarodnék egy kicsit oda, amit az elején említettél, Zoli, hogy mennyi minden van még a belső égésű motorban, mert a belső égésű fejlesztések utolsó 10 évét egy kicsit átnézegetve azért kiderült, hogy az automárkák sok százezer dollárt, eurót költöttek arra, hogy néhány 10%-kal javítsák a hatásfokot, és ez egy ilyen kicsit exponenciális, vagy nem is kicsit exponenciális görbe lett, hogy a végén már arányaiban ugye nagyon-nagyon sokat kellett nagyon kicsi töredék százalékokért dolgozni és befektetni. Úgyhogy úgy látom, hogy egy kicsit visszafordították ezt a dolgot, és abból az alapvetésből indulnak ki, hogy az a legtisztább motor, amelyik nem forog. És amíg a töltési infrastruktúra, meg a hatótáv, az akkumulátor technika itt tart, ahol ma, addig szerintem a belső égésnek lesz még szerepe, mert hogy durván fogalmazok, haza kell jutni, akkor is, ha elfogy a villany. És arra pedig kis túlzással a hazajutásra bármilyen benzinmotor jó, tehát nem kell nagyon bonyolultnak lennie, vagy akár dízelmotor is jó, hogyha tudjuk például az állandó fordulatszámon, vagy viszonylag állandó terhelésen tartani, akkor nem kell annyira problémázni azokkal az égés folyamatokkal, amikről Marci beszélt, hogy fejlesztett rá, vagy tesztelte őket, mert a stabilan dolgozó motornak a kibufogó gázait kezelni egyszerű. Tehát szerintem egyszerű, kicsi, belső égésű motorok most fognak megjelenni, ha már nem jelentek meg elektromos autókban,
és hatótáv növelő hibrid hajtásláncként még szerintem, én úgy gondolom, hogy néhány évig, lehet, hogy néhány évtizedig velünk lesznek, amíg nem tudjuk eléggé hatékonyan tölteni, és elég sűrűn tölteni ezeket az autókat. A másik sztori, az szintén Marcira reagál, a villanymotor fejlesztései. Nekem volt az egyetemen egy elektrotechnika professzorom, Kuruc tanár úr, aki azzal kezdte a első fél év első előadásán, hogy kollégák, az én generációm, ha még él Kuruc tanár úr, akkor jóval 80 fölött lehet, az én generációm megalkotta önöknek a villanymotort. 99%-os hatásfokú villanymotorokat vagyunk képesek gyártani, ez igaz is egyébként, már akkor is igaz volt, 25 évvel ezelőtt. Önöknek egy feladatuk van, valami normális akkumulátort tervezni hozzá. Mert hogy ebben még nem állunk jól, és most éppen ott tartunk, de ezt Marci vagy megerősíti, vagy megcáfolja, hogy a villanymotoroknál is ezeket a 10%-okat keressük, ezekkel a koaxiális kialakításokkal, meg különleges csapágyazásokkal, hogy még egy kicsit lehessen több hatótávot kicsikarni adott akkumulátorból, azzal, hogy takarékosabb, kisebb surlódású a villanymotor, pedig, hát ugye lehet, hogy sebességváltókat kéne tenni a villanyautókba, mert hogy a villanyautók többségének nincsen sebességváltója. Közvetlenül a differenciálműbe hajtanak be ugye a villanymotorok az autók többségében, ami rengeteg hátránnyal jár, amit a fogyasztó leginkább tapasztal, az az, hogy csökken a végsebesség, hiszen, ahogy Marci említette, a villanymotorok fordulatszámhatára ugyan magasabb, mint a belső égésűeké, de nem végtelen. Tehát legalább egy két fokozatú váltóra szükség lenne, de nem nagyon csinálja még ezt senki. Hát igen, ez így van. Bár két fokozatú váltó fejlesztésre vannak törekvések, tehát hogy szerintem olyan irányba is megy, de valóban itt is a 10%-okat vagy a 100%-okat igyekeznek még kiszedni az elektromotorokból. Ugye egyrészt a magas fordulatszám az emiatt van, tehát tudják csökkenteni a tömeget, a tengelyek méreteit tudják csökkenteni, ugye ahogy nő a fordulatszám, úgy csökken a nyomaték, és akkor ezzel pedig a tengelyeknek az átmérőjét le lehet csökkenteni, akkor rögtön kevesebb forgótömeg van. Illetve hát a csapágyfejlesztések, ahogy te is mondtad. Hát láttam ilyen csapágytesztelést, az számomra hihetetlen volt, hogy ott tart a technika, vagy hogy ott tartanak a fejlesztők, hogy a csapágy az továbbra is egy, pláne ezekben a fordulatszám tartományokban ott még nincsen velük túl sok tapasztalat. Tehát oda most ezekhez a magas fordulatú motorokhoz jellemzően ilyen hibrid csapágyakat szoktak csinálni, tehát aminek kerámia csapágygolyói vannak, de acélból van a csapágynak a két része. És ott például az, hogy annak az olajozását hogyan oldják meg, illetve hogy mennyi olajat kapjon egy csapágy, az nagyon, nagyon tág határok között mozoghat. Tehát az lehet egy csepp per 5-10 perc, de lehet, hogy már akár egy pár milliliter per perc is. És azt egy ilyen fejlesztés során nagyon, nagyon precízen ki kell fejleszteni, mert különben megmelegszik a csapágy, tönkre megy, és használhatatlan lesz az elektromotor. De hogy jelenleg még ilyen fejlesztések is vannak, amik szerintem nagyon izgalmassá teszik ezt a területet, hiszen a belső égésű motoroknál ilyen alapvető alkatrészeket, mint mondjuk egy csapágyat, ott talán ilyen mélységében manapság már nem fejlesztenek. De igaz ez a fogaskerékre is, ahol azokat a magas fordulatszám miatt zaj miatt kell optimalizálni, illetve kopás miatt kell optimalizálni, és a differenciálműveknél pedig tényleg minden 10%-ot próbálnak megspórolni energiafogyasztásban, tehát hogy próbálnak például olyan differenciálműveket csinálni, ahonnan a féltengelyek lekapcsolhatóak, vagy legalább az egyik féltengely lekapcsolható, és akkor így hatásfokot nyerni. És akkor bocsánat, de mi lesz a következő lépés? Sebességváltós, nyilván automataváltós villanyautók jönnek? Hát engem nem lepne meg, hogyha lennének, pláne a prémium szegmensben, ugye, ahol ezt a fogyasztók ki tudják fizetni, hogyha ott lennének egy-két, nem két sebességes, vagy a fölötti sebességszámú váltók. De ahol egyébként ez a próbálkozás jól tetten érhető volt, az, ha jól emlékszem, olyan 2017-18
környékén járhatott eléggé az elején az elektromos forma 1. És akkoriban minden versenyistálónak volt fönt egy videója arról, hogy az ő autójuk hogy működik, és akkor ott gyakorlatilag mindent látni lehetett, hogy milyen kombinációkban, milyen váltókat hogyan lehet beépíteni egy autóba, tehát ott is voltak többsebességes váltók, egysebességes, koaxiális, axiális elrendezés, és így tovább. És szerintem továbbra is ebbe az irányba megy egy kicsit a világ, hogy ilyen lehetőség próbálgatás, megnézik, hogy mit, hogyan lehet kombinálni, és ezt mondjuk milyen fogyasztó, milyen autóba venné meg. Akkor így a téma lezárásaként, akkor remélem, hogy egyet értetek abban, hogy egy igen izgalmas jövő előtt állunk, tehát egyáltalán nem arról van szó, hogy kitaláltuk, hogy az autókat villanymotorral kell a jövőben mozgatni, és akkor itt tulajdonképpen meg is áll a tudomány, és innentől csak ilyen egyen szappantartókban fogunk utazni, különféle leszabályozott sebesség határokkal, hanem hogy itt azért igenis van minden területen fejlesztési lehetőség, és ahogy Gábor is említette, azért a belső égésű motor, a belső égésű erőforrások velünk maradnak, ha más szerepet nem, akkor ugye hatótáv növelés szempontjából, és hát például itt a Mazda továbbra is próbálkozik a bolygó dugattyús erőforrással, ugye a Wankel motorral, tehát hogy még azért itt is lehetnek színesebbnél színesebb dolgok. Akkor szerintem ugorjunk egyet, hogyha egyetértetek. De maradnánk egy kicsit a fejlesztésekkel kapcsolatban. Ugye nagyon sok autót tesztelünk, új autót is, használt autót is, és ezzel kapcsolatban alakult ki bennem egy olyan érzés, hogy sokszor az autógyártók ránk akarnak erőltetni olyan megoldásokat, aminek szinte semmi értelme nincsen, de erre fogják rá, hogy újdonság, hogy hát ha talán nem is az, hogy haladni kell a korral, de hogy az ő autójuk más legyen, és ez nem mindig válik be szerintem, nem jók ezek a megoldások, és én azon szoktam csodálkozni, hogy mint egyszerű idézőjelben laikusként ugye próbáljuk ezeket az autókat, itt ezek fejlesztő csapatok vannak előtte, és hogy nem vesznek észre olyasmiket, amiket így első használatra mi mégis azt mondjuk, hogy talán ezzel nem kellett volna próbálkozni. Összegyűjtöttem három egyszerű példát, hogy nagyjából így a véleményemet össze tudjam foglalni. Az első rész az rögtön az, hogy az autókba való bejutás, ugye ezt általában egy kilincsel szokták az ajtó megoldani, bármilyen profán is ez a megoldás. A Porsche vallja, hogy a 911-esen 1963 óta kilincs van, és az jól van úgy. És én ezzel megmondom őszintén mélységesen egyetértek. Viszont most, hogy egyre több villanyautó is kerül a piacra, ugye a légellenállás a villanyautóknál különösen fontos, és azért elkezdték ezeket a kilincseket szépen besülyezteni a karosszériába, az ajtólemezbe. És innentől jönnek azok a megoldások, hogy ezek a kilincsek akár gomnyomásra, akár a kulcsot mondjuk a zsebünkben érzékelve kiemelkednek a karosszériából, vagy nekünk kell újjal befelé megnyomni, és akkor kijön egy ilyen kis pálca, amivel ki kell nyitnunk az ajtót, és ez szerintem egy teljes zsákutca. Tehát a kilincs az egy olyan dolognak kell lenni, ami egy végtelenül egyszerű használni, könnyű használni, a csomagokkal közelítem meg az autót, ami velem is előfordult, hát elmentem egy üzletbe vásárolni, jöttem csomaggal a kezembe, és alig tudtam az autóba beszállni, mert nyomogatnom kellett ott az autónak az oldalát, hogy a kilincs kifele kijöjjön, és akkor azt megfogva ki tudjam nyitni az ajtót. De ami engem pláne meglepett, most itt nyugodtan említhetek egy márkát, hiszen ezt a nagy tesztjében is leírtak az autónak, tehát nem titok, az új Kia EV6-ról van szó, aminek ráadásul fordítva nyílik ki ez a kilincs pálcika az ajtóból, így amikor lendíteném bal kézzel az ajtót, és ha túlmegyek egy bizonyos ponton, akkor szépen rá is csípi a kilincs az ujjaimat, mind a négyet, amivel így alányúltam ennek a kis foggantyúnak, tehát ezt én nem hiszem el, hogy ezt a gyárban nem próbálták ki, és nem tűnt fel senkinek, hogy ez így nem jó, mert nem, hogy nem praktikus, hanem még fájdalmat is okoz. Aztán a másik ilyen dolog, én nagyon sokat vezetek este,
és egyre több autónál tapasztalom azt, hogy egy egyszerű pótméterrel lehet ugye szabályozni azt, hogy mondjuk a műszerfalnak a fényereje az mennyire legyen erős. Ez nagyon-nagyon fontos, hiszen aki este vezet, az tudja, hogy a vakító, élesen világító műszerek rontják a látást, nagyon fárasztják a szemet, és egyszerűen hát majd kigúvadna az embernek a szeme, amikor néz előre az úton, és ugye a lámpával megvilágított területet próbálja követni, hogy nem-e ugrik elé esetleg egy állat, nincs-e valami akadály, egy másik autó, vagy bármi, tehát úgy, ahogy nappal is vezetjük az autót. És amikor ezt elkezdik, ezt a funkciót egy menübe be integrálni, és nekem be kell lépni egy főmenübe, ott kiválasztani egy almenüt, ott lejön egy valamilyen sor, akkor arra megint rá kell böknöm, előjön egy világítás, és akkor majd ott fogok én esetleg találni valami potmétert, vagy valami számsort, amivel beállíthatom, hogy akkor az autónak a műszerei milyen erősséggel világítsanak. Tehát ebben sem értem a logikát. Nem tudom, Marci, hogy esetleg majd a végén ehhez hozzá tudsz-e szólni, hogy a fejlesztésekben ilyesmit láttál-e. Gyanítom, hogy nem, hiszen te műszaki ember vagy, de azért így autós mérnökként azért a véleményetek feltétlenül érdekelne. És a harmadik ilyesmi pedig a világítás, amit megszoktunk, ugye, hogy német autókban általában baloldalt, ahol mondjuk a Porsche-nál a gyújtáskapcsoló szokott lenni, hogy ott van egy forgókapcsoló, amit ugye vakon tudunk kezelni, mert nem is kell oda nézni, pontosan tudjuk, hogy ha mondjuk függőlegesen van, az az autó vagy a nullaállás, ha jobbra tekerjük, akkor a helyzetjelző vagyunk, ha balra, akkor pedig a fényszórót kapcsoljuk, a tompított fényszórót, és a bajusz kapcsolóval vezéreljük ugye a világítást, tehát ezt mindenki vakon tudja. A francia pedig a japán autókban általában a baloldali bajusz kapcsolót teszik rá ugyanígy egy ilyen forgó kapcsolóval, ami szintén vakon kezelhető. Na most itt vannak újabban ezek a nyomógombos világítás vezérlések, ahol a legtöbb autóban ugye már van fényszenzor, vagy automata világítás kapcsoló, tehát hogyha mondjuk az autó állást megnyomjuk, vagy alapból ugye az van aktiválva, akkor a rendszer szépen érzékeli, hogy hogyan sötétedik, és amikor kell, felkapcsolja a világítást. Ezzel nincsen semmi gond. Viszont, hogyha szeretnénk ettől eltérni, akkor már oda kell nézni, le kell vennünk a tekintetet az útról, nem is biztos, hogy elsőre fogjuk tudni értelmezni, hogy hol vannak, mármint, hogy melyik gombra milyen funkciót fog bekapcsolni az autón az a világításnál. Úgyhogy ez megint egy olyan dolog szerintem, hogy fölösleges bonyolítani. Tehát egyszerűen nem értem, hogy ha vannak jól működő rendszerek, akkor miért kell azt mesterségesen vagy szándékosan lebutítani és átalakítani, csak azért, hogy elmondhassuk, hogy ez újdonság. Nem tudom, autós kollégák, mi a véleményetek erről? Hát szerintem a fejlesztés öncélúsága az azért elég gyakran tetten érhető ilyen példákban, amiket te mondtál. Ugye elég nehéz azt mondani, de Marci majd gondolom reagál belülről, vagy sokkal belsősebb tapasztalatokkal, mint amiket én látok, hogy nem lehet azt mondani, hogy készen van, mert akkor ugye a saját munkádat veszed semmiben, mint fejlesztő, mindig kell keresni a módját annak, hogy valamit javítsunk. Na most terjed az érintőképernyő, hát legyen érintőképernyő, és pláne, hogyha mint fejlesztő még azt is meg tudod, azzal is alá tudod támasztani a saját munkádat, hogy ezzel rengeteget spórolunk. Hát az világos, hogy az érintőképernyő azon kívül, hogy a vásárlónak tetszik, mert ismerős a telefonjáról, és otthon érzi magát, és nagyon modern, azon kívül jelentősen olcsóbb egy érintőképernyő, mint 15 kapcsoló. Úgyhogy ezzel még spórolni is lehet. Igen, tehát, és bocs, hogy szabadba vágok, azt se felejtsük el, és én is tisztában vagyok ezzel, hogy ma már olyan funkciót tudnak ezek az infotainment rendszerek és maguk az autók, hogy egyszerűen nem is lehetne olyan gomb erdőt varázsolni a vezető köré, hogy minden funkciót külön tudjon működtetni, mert akkor aztán a télnelik szó szerint úgy ülnél, mint egy repülőgép pilóta fülkéjében, hogy 485 kapcsoló és mindenféle dolog van közted. Tehát ezt én értem. Csak olyan, de a fejlődés az hullám, tehát ugye a ráillesztett egyenes jó esetben fölfelé mutat, hogyha fejlesztünk, de hát az valójában leföl hullámzó, és szerintem ilyen szempontból ez egy hullám alja, mert hogy én úgy gondolom, hogy közlekedés biztonsági szempontból is aggályos, hogy ahelyett, hogy te vakon oda nyúlnál és lejjebb csavarnád a műszerfal világítást, bemész, hogy settings, car settings, display settings, ugye ezek az angol pontosan erről beszélek, fogalmazások, így igaz. Fényerő, ez szerintem nem kell nagyon tudományosan hozzáállni, hogy ehhez hozzáállni, hogy lássad, hogy ez
közlekedés biztonsági szempontból, ahogy mondani szokták, minimum aggályos, mert hogy addig te matadsz a képernyőn. Igen, és az okostelefont ugye tiltják. És az autó tehát halad. Azért büntetés jár, hogyha rajta kapnak, hogy a telefont menet közben használod, de amikor egy ilyen érintőképernyővel bíbelődsz, ugyanúgy nem figyelsz az útra, és ugyanúgy balesetveszélyes. Én így egyetlen van. Egy dologban látom a logikát, hogy most már a BMW sem alkalmazza, azért említem ezt a márkát, mert ennél megvolt az külön eddig a műszerfalon, hogy egyetlen egy gombbal be lehetett rögtön menni a teljes vezetősegédeket felsorakoztató menübe, és speciál én nem nagyon szeretem ezeket a kormányokat, állandóan mozgató sávtartókat, ugyanakkor ezek biztonsági funkciók, amik akár életet is menthetnek. Azt már én döntöm el, mint egyéni felhasználó, hogy szeretném ezt, ha működjön vagy nem. Az első mégis a biztonság, ezért most már a BMW sem alkalmazza azt, lehet, hogy esetleg ez a törésteszteken mínuszpontot jelentene, tehát ennek utána kéne néznem, hogy miért választották ezt a dolgot, de mondjuk én ezzel alapvetően egyetértek, ha mondjuk én ezt ki akarom kapcsolni, akkor álló helyzetben menjek be a menübe, mielőtt elindulok, és akkor iktassam ki. Ez már az én dolgom. Tehát ezt az egyet tudom tolerálni. De azt, hogy miért kell mondjuk a légkondicionálót, a világítást, a fényerőt, meg ilyesmit szándékosan beletenni egy menürendszer mélyére, mert ugye most egyre az új autókban már dívik azt, hogy egy-egy funkciót mondjuk ki tudok tenni valami kedvencnek, vagy meg tudom jeleníteni külön egy olyan felületen, ahol rögtön mondjuk elérem, vagy kevesebbet kell nyomogatnom. Tehát mondjuk látom az irányt, hogy azért a gyártók is szeretnének ezzel javítani, de alapvetően a legtöbb autónál itt azért a menük bugyraiba kell belemászni, és ez ahogy mondod, Gábor, ez ugyanúgy veszélyes, mint ha akár a telefonomat nyomogatnám. Úgyhogy nem tudom, Marci, esetleg neked vannak-e ezzel kapcsolatos tapasztalataid? Én ugyanígy látom, én tényleg nem értem, hogy hogyan tehetnek egy hatalmas kijelzőt középre. Ugye annak idején, amikor az Aachen Egyetemen tanultam, akkor a professzor Eckstein tanított minket az autókról és a HMI-ről, tehát a Human Machine Interface, tehát merül, hogyan kell az embernek egy gépet kezelnie, és ez ugyanaz az Eckstein, aki egyébként az iDrive-ot kifejlesztette a BMW-nél, amiről, mint tudjuk, az első verzió nem adott nagy siker, de amikor ezt továbbfejlesztették, akkor egy nagyon jó rendszer lett, ahol gyakorlatilag annélkül, hogy odanéztél volna sokat, egy egyetlen tekerő gombbal tudtad kezelni a rendszert, és ennek részben az volt az egyik követelménye, hogy ez egy megszakítható tevékenység legyen, tehát ha tekersz rajta kettőt, és utána kanyarodnod kell, indexelsz, az befejezed, és utána tudtad, hogy hol tartasz, akkor meg, hogy már csak egyet kell tekerni, és akkor onnantól folytatod. A másik ilyen fontos ismérve ennek a haptika volt, tehát az, hogy érezd a kezeiddel, hogy mit tekersz, illetve hogy mi történik, és így visszajelzést kapjál, anélkül, hogy oda kelljen nézned. És persze, hogy ne kelljen oda nézned, ez volt a harmadik ismér. Na most ezeknél egyik sem teljesült, tehát én abszolút nonsensnek látom azt, hogy egy kijelzőt kell nyomogatni, amikor tehetnek helyette gombokat is. A világításnál pedig úgy szintén. Tehát én már az első Tesla-nál sem értettem, hogy ezt hogy övezheti ekkora siker és ekkora ováció, de ezek szerint vannak olyan fogyasztók, akik ennek örülnek. Engem, mint vezetőt, ez nagyon nehezen kezelhetővé teszi az autót számomra. Értem, én azzal zárnám le ezt a gondolatsort, hogy egy az, hogy itt a Teslát, hogy említette, többektől hallottam már is, és tényleg még megmosolyogtató most, de lehet, hogy ebben van tényleg az igazság, hogy az automárkáknak lehet, hogy befellegzett, és majd tech cégek fognak autót gyártani. Tehát ez a jövőre nézve esetleg egy furcsa irányt jelent. A másik pedig, hogy nagyon örülök, hogy pont a BMW-t említetted, mert én magam is ezt akartam felhozni. Hát most már, ha nem is azt mondom, hogy elrettentő példának, hanem hogy szomorú példának, mert a BMW is kezdi elhagyni a kontrollert. Azt, amiről beszéltél, és amire még én is emlékszem, az első hetes BMW tesztautómat egy órával előbb kellett átvenni, mint ahogy az időpont meg volt beszélve, mert előtte egy ilyen kis oktatást tartottak arról, hogy ez az iDrive rendszer hogyan is működik, és hát emlékszem, a nemzetközi bemutatón is maga a fejlesztő mérnök sült bele a sajtó számára történő ismertetésbe. Most pedig azt kell kimondani, hogy ez a kontrolleres megoldás per pillanat a piacon szerintem a legjobb infotainment kezelés, tehát ezzel a tekerővel tényleg pillanatok alatt be lehet mindenféle
funkciót állítani az autónál, és most már a BMW is kezdi ezt elhagyni. Volt már nálam olyan tesztautó, majd az autóban természetesen erről fogunk is írni, ahol már csak ez az új hajlított, ívelt műszerfali kijelző volt, és a kontroller teljesen mellőzték, és egy új infotainment rendszer került a BMW-be is, úgyhogy most itt a point nem fogom majd lelőni, természetesen a tesztben erről részletesen fogok majd írni, de szomorú legalábbis nekem az, hogy a BMW is elkezdte ezt a jó megoldást mellőzni. Nos, mit tehetek hozzá? Természetesen, valami? András, parancsolj! Én egy ellenpéldát mondanék, vagy példát azokra a varga betűkre, amit ez a fejlesztés leír. Talán az Skoda Octavia volt erre a példa, amikor ezt a Simple Clever vonalat elkezdte a márka, és akkor nagyon jó pofa, igazából nem nagy műszaki fejlesztést tartalmazó ötletekkel álltak elő. Az egyik az az volt, amire így most hirtelen emlékszem, hogy a hátsó oldalajtókban egy olyan rést vagy üreget csináltak, amiben egy esernyőt el lehetett rejteni. A másik pedig ugyan ebben az autóban a középkonzolon a pohár tartó alját úgy formálták, hogy az a műanyag palacnak az alját tartja, és félkézzel ki lehet nyitni a szorosan rátapadó kupakot is. A varga betűt meg arra gondolom, hogy ezeket a dolgokat úgy látom, hogy elvesztettük. Legalábbis én nem tudok olyan autót, amikben ezek megmaradtak volna. Én egyet tudok, és az maga a Skoda, amelyik még ki is tart a gond e felett a kis ötletei mellett. Ugye az esernyők most is ott vannak, úgy tudom, hogy már az első ajtóba rakják ezeket az esernyőket, de ott van, benne van ez az általad említett palacktartó, ott vannak a kis jégkaparó, amit betesznek a tampsapka fedelébe, ilyen szemetes lehet tenni az ajtózsebekbe, és zseblámpaként lehet használni például a csomagtérvilágítást, azt így ki lehet pattintani, különféle ilyen okos tálcák vannak a csomagtartóban, amik így hajtogathatók, és minden egyéb ilyen, amit a Skoda ez alatt a Simply Clever jelmondat alatt kitalált, azok általában a Skodákban megvannak, viszont más autókban nem kerültek be, és mondjuk ez azért is furcsa, mert ugye a Skoda egy hatalmas vállalatnak, ugye a Volkswagen csoportnak a része, és se a Volkswagenekben, se a Seatokban nem találkozol ezekkel az apróságokkal. Az Audit itt most szándékosan nem említem, mert ugye az a prémium kategóriába tartozó termékük, de mondjuk miért lenne ördögtől való, ha mondjuk egy Audiban is ki tudnám úgy nyitni az ásványvizes palacnak a tetejét, hogy nem kell ott vele kínlódni, hanem amit András említett, ez az öt kis bütyök megfogja, és akkor csak letekerem a kupakot. Szóval pontosan jó a felvetés, úgyhogy köszönjük. Köszönöm így az is, van, hogy ezt így észrevetted. Nem varga betűkről, hanem egyenes vonalú fejlődésről beszél. Igen. Andris, és ha már nálad van a szó, akkor kérlek, hogy akkor beszélj arról az érdekes dologról, amit így a műsor előtt felvetettél nekünk, egy különleges technikai megoldásról. Hát végül is ez is egyfajta fejlesztés. Olyan járművekről van szó, amiket hamarosan taxiként lehet használni. Ezek helikopterként emelkednek a levegőbe, eljutnak a céljukhoz, leszállnak, és nem helikopterek. Tehát inkább drónokról van szó, de olyanokról, amelyek kifejezetten személyszállításra szolgálnak, taxi sofőrrel vagy pilótával, vagy annélkül önvezetőként, és amelyekből most legalább 200 próbálkozás van a világban szerte szét, hogy ezekre engedélyt szerezzenek. Ezek mondjuk vegyük úgy, hogy helikopterek, annyiban, hogy függőlegesen szállnak föl, de azoknál sokkal kisebbek, egyszerűbbek, olcsóbbak, csöndesebbek. Sok kis rotor emelgeti ezt a járművet, és viszi egyik pontból a másikba, és kifejezetten ilyen tömeges, rövid távú utazásokra fejlesztették. Tömeges úgy, mint mondjuk a taxi, hogy 2-4-5 személy fér bele, és utazhat vele. Az egészben az a meglepő, hogy ahol
hogy lassúbb a fejlesztés, mondjuk Európában, ott is azt tervezik, hogy 2024-re ezek engedélyezett járművek lesznek, de van olyan ország, ahol már talán ebben az évben röpdöshetnek ilyenek a közforgalomban. A legelső ilyet az Kínában fejlesztették ki, egy Ehang 184 nevű taxidrón. Ez még csak egy utast és a csomagját szállítja 15 kilométerre, nem is túl gyorsan, 23 perc kell neki ehhez, de ennek is már ezernél több próbarepülése volt. Aztán van olyan, amit az Intel fejleszt ki, volokopter, ez 18 rotor emelgeti, két utas szállíthat, és itt mindennél fontosabb a biztonság, azt hangsúlyozzák, ez egy önvezető jármű, és a biztonság alátámasztására azt mondják, hogy az akkumulátorok úgy vannak összekapcsolva, hogyha egy néhány tönkre menne és a rotorját nem mozgatná, akkor a másik be tud segíteni, és azt is mondják, hogy minden ilyen taxiba ejtőernyőt is készítenek, hát mondjuk a bizalmat nem nagyon növeli az ilyesmi, de minden esetre próbálkoznak nagyon sok félével, és ott tart némelyik, hogy a többféle engedélyt kell szerezni, és valamelyik ezeken már túljut, de ott van típus engedély, azután van gyártási engedély, és kell egy olyan engedélyt is szerezni, ami ahhoz hasonló, mint a légitársaságoknak a utasszállításra szóló engedélye. Az Egyesült Államokban olyan nagy cégek próbálkoznak vele, mint az Uber vagy a United Airlines a partnereivel, Európában az Airbus, a Boeing, a Google is foglalkozik, és az elemzők azt mondják, hogy 2040-re, nem tudom, hogy számították ki, de 430 ezer ilyen jármű fog közlekedni a világban. A legszellemesebbnek a tervek közül én azt a járművet tartom, amelyiket az Audi, az Ital Design és az Airbus közösen tervez, és úgy néz ki, mint egy önvezető autó, illetve az is, aminek a tetőcsomagtartója nem tetőcsomagtartó, hanem egy csatlakozó, arra tud rárepülni az önvezető drón szerkezete, és tudja ezt a levegőbe emelni és elvinni az autót magával ragadva a kijelölt céljára. Itt is már, ha nem is ezt az Audit, de a legtöbbnél mondom egy vagy két év múlva ezeket közforgalomba akarják állítani. Én magam egyébként nem is műszakilag kétlem, hogy ez lehetséges, hanem két dolog szerintem rettenetesen hiányzik hozzá. Az egyik a lefelszálló helyek, mert ha valaki taxizni akar, és mondjuk egy repülőtérre meg föl tud szállni egy ilyesmi, de hogy a városban hol száll le, ha nem alakítanak ilyen mini repülőtereket, azt nehéz kitalálni, már pedig ezeknek ott van értelme, ha zsúfolt városrészekben lehet vele repülni, vagy közlekedési csomópontokban, vasútállomásokra, stb. De ezt még valahogy ki lehetne alakítani, az igazán nagy nehézséget én ennek a szabályozásában látom, hogy ezek úgy röpködhessenek ezek a járművek, pláne hogyha tényleg jól elterjednek, hogy balesetet ne szenvedjenek el, ne okozzanak, és ne akadjanak bele forgalmi dugóba ott a levegőbe, úgy, mint a taxi lenne a földön, ami helyett ez röpdös. Hát ezt nehéz lesz kialakítani, és gondolom, hogy ha arra gondolunk, hogy a rollerekre is nagyon nehezen tudnak szabályokat alkotni, hogy szinte lehetetlenek, gondolom, hogy a világon, de akár csak egy kontinensen is egy-két éven belül ezeket meg lehetne oldani. Én itt az önvezetésben látom a második kérdésedre, ami szerintem a legfontosabb a megoldást, hogy itt, ha emberi vezetés van, tehát hogyha mondjuk egy ember ül a pilóta fülkében, nevezzük így, vagy vezeti ezt a légi járművet, a balesetek kockázata szerintem az hihetetlenül magas,
mert a légi folyosókat még nem is lehet úgymond látni. Tehát, mint ahogy az autók lent a földön közlekednek, ott tudjuk azért, hogy merre megyünk, hiszen vannak sávfelfestések, közlekedési jelzőlámpák, tudjuk nagyjából akár egy város ismerettel, hogy merre szeretnénk menni. Na most ez a levegőben, ahol ugye magasságot is tudunk változtatni, nem csak jobbra-balra tudunk forogni, ott ez már eléggé aggályosnak érződik. Ez szerintem csak számítógépes vezérléssel és a járművek közötti egymás közötti kommunikációjával lehet szerintem kiküszöbölni. És valóban... Én még csak annyit, hogy a másik pedig pont az, amit említettél, hogy igazából A-ból B-be a eljutás a taxikkal, ugye, mármint a rendes hagyományos taxikkal, vagy a gépkocsikkal, az tökéletesen megoldott, hiszen beszállok a saját házamnál is, kiszállok ott, ahova menni szeretnék. Egy ilyen járművel, hát most felszállni még talán fel tudok szállni mondjuk a dugóból az Üllői úton, ott megunom, megnyomok egy gombot, és mint a Phantom az filmben így elrepülök az öreg Citroennel, csak mondjuk helyből felszállásra. Na igen, de hol szállok le? Tehát egy forgalomban nem lehet csak így hip-hop, hogy akkor leereszkedek onnan fentről az égből, és akkor besorolok mondjuk a háromsávos Üllői úton valahova, hogy maradjak ennél a példánál. Tehát igen, vannak ebben jópofa dolgok, de ez a része számomra még eléggé ijesztő, hogy ezt hogyan oldanák meg, és pláne azt, hogy a szabályok. Egyébként ez az Audis dolog, ez nagyon tetszik, hogy van egy autó, és tulajdonképpen nem is autó megosztót kéne üzemeltetni, hanem ezt a légi eszköz megosztót, ami rácsatlakozik a tetejére, és onnantól kezdve az autót repülőgépként tudod használni. Ez tényleg futurisztikus egy kicsit, de alapvetően szerintem egy jó ötlet. Hát az egész az, ráadásul úgy néz ki, hogy az áruszállító drónok, ezek még gyorsabban el is terjedhetnek, mint a utasszállítók, ugye a biztonsági előírások azért csak mások, de minden esetre én is úgy gondolom, hogy az önvezető járműveké a jövő, bár a sokféle kísérlet között látni olyat is, ami azt írja, hogy a drón utasat, vagyis a taxi utas, az vészhelyzetben beavatkozhat, és akkor az önvezetőst kiiktathatja, és átveheti a parancsnokságot. Hát ezt nagyon nehezen tudom egy B-kategóriájú jogosítványjal elképzelni. Aztán végső kimenetnek ott marad az ejtőernyő, amit mondjuk meg én nem próbálnék ki szívesen, úgyhogy ez, innentől kezdve ez már kicsit necces. Úgyhogy... Igen, de hát valahogy elkezdődött a repülés, és annak idején ott is voltak nehézségek, nem beszélve az autózásról. Igen, de aztán végülis a repülésnél megmaradtunk ennél a nagyobb volumenű gépeknél, ugye kis repülőgépek is vannak, de ugyanazzal a szisztémával működnek, ugye, mint a nagyok. Tehát repülőtérre kell menni, vizsgát kell tenni a vezetésükből, többféle vizsga is van, ugye műszerre repülés, vizuális alapú repülés, éjszakai repülés, tehát nagyon-nagyon sokféle dologhoz kötik azt, hogy valaki a pilóta fülkébe a botkormányt a keze közé ragadja és felemelkedjen egy ilyen szerkezettel. Sokkal bonyolultabb ugye megtanulni a vezetését, mint egy autónak, sokkal bonyolultabb szabályrendszer is vonatkozik rájuk, úgyhogy én csak az önvezetés felé elmozdulva látnám ebbe a jövőt. Hát bízunk benne, hogy még megérjük, és lehet, hogy tudunk a podcast adásunkban olyanról is beszámolni, hogy kipróbáltunk egy ilyen önvezető taxit, és akkor mi volt vele a tapasztalatunk. Gábor Marci, valami hozzáfűzni való? Bízunk benne, hogy minél előbb repülünk ilyennel. Az jutott eszembe, bocsánat, hogy az ejtőernyő megoldás, de ha fölkapaszkodik az autó tetejére, akkor még mindig ott van másfél tonna autó valahol a levegőben, amiből te kiugrottál. Igen. Meg nekem ugye az egyszerű Parasz bácsi jut eszembe, most viccet nem fogok elmondani, mert annyira nem gusztusos a vége, de hát amikor dob egy ilyen szaltót mondjuk, ami műszaki hiba miatt egy drón, hát azt én azért pont nem szeretném átállni, szerintem a vicc poénját pedig ismeritek mindannyian. Igen, de hogy az ejtőernyőt a drónra kéne tenni, nem az utasoknak. Hát igen, mert végül is annak kell földet érni, mert ha onnan a drónból kiesünk, akkor másfél tonna, akkor még csak úgy repül. Az még röbdös. Röbdös a végén. Igen. Na hát egy furcsa átkötéssel akkor repüljünk vissza egy picit a múltba, ugyanis ez még a jövő a dátum, amit mondok, 2022. június 12-13?
Azt hiszem, lehet, hogy nem, 11-12. 11-12, tudtam, hogy el fogom mondani. Igen, ugye a 15. jubileumi Lotus Retromobile Concours de Elegance versenyt fogjuk megszervezni, ahogy mi így házon perkeken belül mondjuk csináljuk a fesztivált végre újra, 2 év kihagyás után, és szeretnénk, ha minél többen jönnének le Hévízre, és a Lotus Therme and Spa szálloda parkjában megcsodálnák a régi autókat, és itt a podcastben mindig szoktunk egy kicsit beszélgetni erről az eseményről. Egy az, hogy nagyon közel áll a szívünkhöz, hiszen saját gyermekünk, 2006-ban szerveztük az elsőt, és most lehetőség van egy elég különleges járműnek az érkezésére, amit nagyon remélem, hogy nem fog semmiféle dolog meghiúsítani. A távolsági autóbusz közlekedés Magyarországon egy olyan téma, amivel szoktunk foglalkozni másik kiadványunkban, a Retromobilnak a hasábjain, és itt említettünk meg egy olyan emeletes autóbuszt, amit 1969-70-ben a Máva út épített saját magának, majd mivel ez a nagyon magas, közel 4,5 méteres jármű Budapesten nem tudott közlekedni, ezért vidékre irányították le, és éveken keresztül Pécset járt, majd a selejtezés követően lett üdülőben ilyen kiszolgáló jármű, aztán a Cegvédi bontót is megjárta, és hát végül is egy magángyűjtőnek a tulajdonában vált roncsá, mert hát nem gondolta, hogy fel tudja újítani, úgyhogy az állapota csak romlott, viszont csodával határos módon a Volánbusz megszerezte ezt a járművet, felújította, és reményeink szerint ez a felújított jármű be fog mutatkozni majd a hévízi rendezvényünkön, de menni egyelőre majd nem lehet vele, tehát kipróbálni egyelőre ott nem lesz lehetőség, statikusan lehet majd megtekinteni reményeink szerint ezt az autóbuszt, de a Volánbusz egyébként fog majd szervezni ezzel nosztalgia menetet is, tehát aki ennél egy kicsit több élményt szeretne majd szerezni, biztos, hogy lesz erre is lehetősége, de hát számos kaland és élmény köt minket ehhez a rendezvényhez. Úgy tudom, Gábor, neked van egy jó sztorid a múltból, ha megosztanád velünk. Igen, beszélgettünk itt a felvétel előtt erről, hogy kinek milyen sztoria van, nem csak nekem van, mindenkinek van jó sztoria, de most abba kapaszkodnék bele, hogy érkezik majd egy ilyen busz. Hát az érkezés az mindig nagyon látványos Hévízre, ugye, mert hát a legtöbb veterános, bár a nagyon öreg autókat, meg a motorokat gyakran utánfutón vontatják le, de az ezért a legtöbb veterános a saját autójával, a kiállítandó autóval érkezik, és az önmagában látványos, ahogy oda megérkeznek, bejönnek a sorompón, beállnak ugye a szálloda mögötti füves részre, és erről az érkezésre jutott eszembe egy sztori. Egyébként a valamelyik korai Concours d'Elegance-ról, tehát ez már 10 évvel ezelőtti, akkor még köztünk volt, azóta már nincsen sajnos a veterános körökben, csapatban jól ismert gyűjtő, Varga Jenő. Nekünk csak Jenő bácsi, már csak a korkülönbség miatt is 10 éve is Jenő bácsiztuk, és ő mindig nagyon stílusosan tudott érkezni. Általában későn érkezett, de mindig stílusosan, és emlékszem egy olyan érkezésére, talán egy háború előtti nyitott Mercedes-szel, ahol az egyik barátja sofőrként ült az autóban, tehát vezetett, ő pedig hátul, mint az úr, de ezt megspékelték még azzal, hogy szerzetesi csuhában vezetett a barát, a barát, ő pedig hátul hatalmas szörmebundában, nyáron hatalmas szörmebundában, szörmekucsmában ült, és oda gördültek sötétedő időben a sorompóhoz. Sorompóőr csodálkozva szaladt ki a bódéjából, kérdezgette, hogy ők is a rendezvényre jöttek-e, de természetesen az volt a válasz, hogy nem, ők nem a rendezvényre jöttek, vagy nem tudják, hogy milyen rendezvényre, mert hogy ő, már Jenő bácsi, Európa leghíresebb medvetáncoltatója, úgyhogy majd érkezni fog a medve is, és neki itt medvét kell táncoltatnia, de addig nem fog medvét táncoltatni, amíg az előző itteni fellépéséért meg nem kapja a tiszteletdíját, és hogy ők ezt itt ketten az ő barátjával, aki egyébként egy kiugrott ex-szerzetes, de még szerzetesi csuhában van,
ezt ők itt mindenképpen ki fogják ma eszközölni, hogy megkapják a korábbi medvesóért járó díjukat. És hát a személyzet jelentős része nem ismerte magát Jenő bácsit sem, meg hát a humort sem tudta, akarta vagy merte értelmezni, úgyhogy hatalmas csődület támadt a Sorompó környékén, hogy ki ez az öreg, mit akar a Euróban is 100 000-es értékű Cabrio Mercedesével, úgyhogy még úgy emlékszem, a szálloda akkori igazgatóját is előrángatták valahonnan, hogy azonnal tegyen rendet, és hogy mi ez a követelése a világ legnagyobb, vagy legalább Európa leghíresebb medvetáncoltatójának. Igen, Jenő bácsi mindig értett a show műsorhoz, én privát is ismertem őt, és valóban egy nagyon komoly autógyűjteménnyel rendelkezett, többek között nála volt például a Hartmann László féle Maserati, amivel versenyeztek annak idején a 30-as években, és aztán az autót különféle dilip darabra szedték, és aztán mindig vagy hozzáépítettek, vagy elvettek belőle, és aztán ugyan valamikor a 70-es évekbe került Jenő bácsihoz, akiről lehet azt tudni, hogy például a Cinege Lajos volt honvédelmi miniszternek a villáját vásárolta meg, amelynek volt egy hatalmas nagy aulája, benne egy lovas szoborral, és ebben tárolta ezt a Maseratit, ami sokáig kosárba volt, aztán összeszerelték. Úgyhogy neki valóban voltak ilyen humoros dolga, és azt hiszem az is ő hozzá csatlakozik, hogy elég komoly Mercedes gyűjteménnyel rendelkezett, és valami német háborús figura minden autójában ült, tehát tudott ilyen klasszikus neveket mondani, hogy ez annak a kocsija volt, vagy ez ült benne, úgyhogy ez Jenő bácsinál mindig ilyen visszatérő motivumok voltak. Úgyhogy hát idénre is nagyon sok szép autóval készülünk. Reméljük, hogy ez a nagyon különleges autóbusz, ami szinte tényleg hamvaiból főnix madárként támad föl, valóban el tud jönni az eseményünkre, és a rendezvény színvonalát tudja emelni. Ott lehet velünk találkozni, természetesen a szakmai zsűri, akiben Gábor, te is benne leszel, Marci, te is, és jó magam is, úgyhogy reméljük, hogy sok munkánk lesz. Úgyhogy Andrással is lehet majd ott találkozni, a taxis dolgokat meg lehet vele beszélni, meg lehet vele vitatni, hogy esetleg mi lesz itt a jövőben ezekkel a repülő járművekkel, és hát akkor a legközelebbi podcast adásra is sok szeretettel várunk egy hónap múlva mindenkit. Nektek köszönöm a részvételt, és akkor további szép napot mára. És köszönjük. Sziasztok, viszont hallásra. Sziasztok.